Szombat, és az ár egyre emelkedik. Most már egyre drámaibb a vízállás. Mint az várható volt, a villamos alagútja rohamosan telítődik, már az utcaszinten is feltör a víz. A villamos leállt, most itt a végállomás a Lánchídnál. Ez a néma sikoly egyre indokoltabbnak tűnik. Egy családi kirándulás a Dunához valahogy másként néz ki manapság. Az árvízvédelmisek nagyon elfoglaltak, egész nap ácsorognak, beszélgetnek és vacakolnak a telefonjaikkal. Mint az várható volt, a víz ellepte a tegnapi nyúlgátat, szabadon ömlik ki és be a gyalogos aluljáróba. Elképesztő, mondja az oroszlán. A rakpartnak most csak az emléke maradt meg. Ha itt a parlament éppen elsüllyedni látszik, az azért van, mert van bőven mibe elsüllyednie. De tartja magát. Az akadémia szintén. Viszont a rakparti fasor bizony fuldoklik a rengeteg vízben. Ez a hölgy elegánsan árvízhez öltözött. Ez itt a 2-es villamos aluljárója, majdnem színültig telve vízzel. Brava, dov'è Giuseppe? Allora scendi giù e ti serve piazza Boros Martin. No. Boros Martin. Az érdeklődők odáig mentek türelmetlenségükben, hogy letörték a korlátot, hogy minél hamarabb átkelhessenek a hídfő másik oldalára. A forgalom pedig kit érdekel, végtére is árvíz volna, vagy mi a szösz? Ami a háttérben hallatszik, az mennydörgés. Zápor közeleg, mintha nem lenne már így is éppen elég víz. Igen, ez az az eset, amikor a Duna húzza el a minótánkat. A vízszint már túllépte a korábbi maximumot, de még korán sem tetőzött, egyre masszívabb védőművekre van szükség. Nem jön a víz. A villamos nem jön, de ha jönne, sem érdekel már senkit. A látványosság minden kockázatot elnyom. Az eső elkezdett esni, és a folyó felszíne is csak centiméterekre van a peremtől. Nem, asszonyom, itt most nem érdemes lemenni. 3? Az 5-ből? Több volt az. Talán 11 vagy 12. És most a zene és a vihar kedvéért egy kis katasztrófa szünetet tartunk.
A jegyiroda szerdán még csak kóstolgatta a vizet. Te jó Isten, ebből alig látszik valami. Bevallom, ezt a képet csak azért mutatom, mert most a vihar elmúltával szép. De vissza az árvízhez. Ez már az Erzsébet-hídi lejáró, itt is fenyeget. A veszteglő hajók egyenként pallót építettek saját maguknak, de ezek egyike-másika elégtelennek bizonyult. Vajon hova sodorta az ár a lábakat ezekből a csizmákból? Az Erzsébet-híd pillanja alig emelkedik a víz fölé. Ide pedig egy átmeneti váltót illesztettek be, hogy a villamos már innen is visszafordulhasson. Az ár félelmetes, és nem csak az egyes, de minden egyes ponton. Nézd csak, ez az ostoba biztonsági kamera ugyancsak eltévesztette. Mélyen néz a kútba, benne vizet kémlál. Egy másik árvízi hajós. A tegnapi gyalogos kacsák átkeltek ellenőrizni, hogy itt hogy esik az úszkálás, és elégedetnek látszanak vele. A konkurencia egyre agresszívebb. Hogy ő milyen nyugodt, hé kislány, mi itt egy árvízzel bajlódunk ám? Excuse me, where are you from? From Romania. Romania. Can you say a little bit more about it? More precisely? From Kolozsvár. Kolozsvár. Yes. Thank you. Na tessék, tényleg Kolozsvárról jöttek, nem sajnálták a fáradtságot. A mi árvízünk nagy dolog és érdekes hír. Szárnyas hajó, ugyan? A nemzetközi jegyiroda kihalt, csak biztonságiak vigyázzák, és ők se túl lelkesen. Az irodából a beszálláshoz vezető lépcsőt elborította a víz. Hoppá! Ez a tábla nyilván azoknak szól, akik a vízen tudnak járni, de nekik sem tanácsos most a másik partra átsétálni. További árvízi hajósok és további kutyák
Rengeteg kutya gyanakszik erre az áradásra. Nos, ennyit mára. A turisták élvezik a gyönyörű látványt, és a 2-es villamos, ha bár most már megszeppenve, azért még mindig kitart.